Sziasztok, én Ekte vagyok, és íme egy új játék, egy új végigjátszás, Broken Sword, The Smoking Mirror, láthatjátok ott a képernyő tetején, ráadásul azt a szócskát is alatta, hogy Remastered. És hát a Broken Sword címe nem idegen itt a csatornán, hiszen tavaly végigjátszottam az első részt, a Broken Sword, The Shadow of the Templars című játékot, ez pedig itt a közvetlen folytatása, legalábbis, hogyha úgy vesszük, hogy az első játék 96-ban került ki, ez pedig 97-ben, tehát egy évvel később azonnal folytatta a Revolution és Charles Cecil a Broken Sword című játékot, ami ugye nagy sikert aratott, kalandjátékokon belül máig az egyik legjobbnak tartott game, és íme a második rész. Igen, nem sokat teketóriáztak, azonnal nekifogtak az első rész után a második elkészítésének is, abszolút hasonló stílusban, technikával, szellemben, és 97-ben már be is, hát boltokba is kerülhetett a játék. Egy évig csinálták, egyébként a Virgin-től kevesebb pénzt kaptak rá a másodiknál, noha az első is szép sikert aratott, csak nem nagyon bíztak a kalandjáték műfajban. Fura mód, de hát a második is bizonyította, hogy már pedig van létjogosultsága a műfajnak, hiszen nagy siker lett 2000 augusztusáig, tehát 3 év alatt körülbelül több mint 750 000 kópiát adtak el a Smoking Mirrorból is, úgyhogy továbbra is virágozhatott. Nem csak a műfaj, hanem maga a franchise is, ezután még 3 rész készült a játékból, csak ugye a harmadik rész már átment az akkor divatos 3D-s külcsínbe, az pedig nekem annyira már nem nagyon tetszett, úgyhogy én az első 2-vel játszottam. Tervezem egyébként, hogy az 5. játékkal is végigviszem, hiszen visszatértek ehhez a klasszikusabb műfajhoz, a 2D-s point-and-click kalandjátékos kinézethez és stílushoz, úgyhogy szerintem azzal teszek majd egy próbát, de számomra a Broken Sword mindig is az első 2 részt jelentette. Egyébként a második rész is abszolút Charles Cecil rendezte, írta, az alkotók is hasonlók, zeneszerző is ugyanaz, úgyhogy tényleg mindenben maradtak az eredetinél, ugyanúgy kézzel rajzolt hátterek vannak, ceruzával rajzolt hátterek, aztán digitálisan festettek ki. Meglátjátok, nagyon szépek, és itt ez egy remastered verzió, ennyit még akkor hozzáteszek gyorsan, hogy 2010-ben jelent meg ez a remastered verzió a 97-es játékból, mert Charles Cecil úgy gondolta, hogy van rajta mit javítani, főleg ugye hangban, hangeffektek, dialógok minőségében, kicsit grafikailag is megújították ezeket, majd mondom, amikor éppen aktuális, illetve hozzá csatoltak, itt látható egy képregényt, ami Dave Gibbons rajzolt, ugye a Watchmen, többek között a Watchmen képregény rajzolója. Azon kívül egy jegyzetfüzet és egy napló van itt. Az egyikben ugye a főszereplő George Stobbart naplója. Ha haladunk a játékban, akkor folyamatosan leírja, hogy mi történik vele, úgyhogy vissza lehet keresni, hogyha esetleg elfelejtenénk, hogy mik történtek. Ebben a naplóban pedig a női főszereplő Nicole Collard szintén az ő szemszögéből írja le a történéseket. Ugyanis a játék egy bizonyos pontján nem csak George-ot irányítjuk, hanem már Nicolt is. Ugye 2 főszereplőnk van a második részben. Jó, hát nagyjából ez, amit fontos tudni a játékról. A beállításokban ugye ugyanúgy lehet a hangot, a hangeffekteket, beszédet. Itt most lehúztam a hangerőt, hogy halljátok, amit mondok, de ezt azért kicsit följebb emeljük, azért legyen hallható a zene is a játékban, de azért fontosabb, hogy a szöveg és az hangeffektek erősebben szóljanak. Felbontás, táblista, ezekre most nincs szükség. Ugye itt szintén, ha éppen kijövünk a játékba, itt folytathatjuk, betölthetjük az elmentett állásainkat, új játékot kezdhetünk, és kilépünk innen az egészből. Jó, annyit még akkor szintén a játék kezdete előtt, hogy a játék belecsap a lecsóba, és ehhez a remastered verzióhoz Dave Gibbons rajzolt egy ilyen kis prológust. Úgyhogy ezt most megmutatnám nektek, ezt a kis képregényt, mert ez fontos tudni, mielőtt elindul a játék, hogy ez az előzménye. Tehát mielőtt a játék elkezdődik, ez történt. Lássuk. Beszélhetnék Nicole Collardral?
ki vagyok. Hát igen, a magyar fordítás is van a játékon, azt láthatjátok majd, azért ez megkönnyíti majd az érthetőséget, sikerült rá egy kis magyar feliratot is találni. Ki vagy? George Stobbart vagyok. Ki az? Ó, André Lobino, tudhattam volna. Nico nincs itt. Mit akarsz, George? Nagyon elfoglalt vagyok. Nico tudni akarta, hogy van az apám. Mondd meg neki. Mondd meg. Igen, mit mondjak neki, George? Mondd meg neki, hogy úgy néz ki, nem kell tovább New Yorkban maradnom. Oké, megmondom neki. Drogcsempészetre bukkantam Párizs külvárosában, amit egy Karzak nevű gangster irányít. Oké, lássuk a rakományt. A főnök hamarosan itt lesz. Csodálatos, nem igaz? Dolgokat hozott be egy hamis importcégen keresztül, ami műtárgyakra szakosodott. Rajtaütés egy nagy sztori lenne az újságomnak. De bizonyítékra volt szükségem. Belül még szebb, ugye? Minden az időzítésen múlott. Mi a... És egy jó fedősztorin. Szerencsések vagytok, nem a déli söpredéktől vagyok. Besettenkedhettem és leüthettem volna mindenkit, mielőtt észreveszitek, hogy itt jártam. És te ki a fene vagy, Hugi? Semmi közöd a nevemhez. Karzak új logisztikai koordinátora vagyok. Meg kell nézni az árut, de hallott pletykákat a kolumbiaiak átveréseiről, és nem kockáztatta, hogy személyesen ide jöjjön. Hé, honnan tudjuk, hogy nem zsaru vagy? Az álca jól működött. Ha hatóságtól lennék, már tegnap lefoglaltam volna a szállítmányt, amikor az SS Diogenész bedokkolt, idióta. Vagy amikor átvetted a 18-as rakparton. Most elviszem a csomagot a főnöknek, hogy leellenőrizze. Köszönöm, várjatok itt a parancsra. Biztos voltam benne, hogy egy darabig sehová sem mennek. Rengeteg időm volt, hogy megnézzem a bizonyítékot, és felhívjam Mú felügyelőt. Legalábbis ez volt a terv. De ekkor felbukkant Karzak. Itt volt az ideje, hogy eltűnjek, mielőtt minden az arcomba robban. Tudtam, hogy Karzak egy erőszakos bűnöző. Főnök, ez gyors volt. Odaadtam a csomagot a logisztikai koordinátorának. Logisztikai koordinátor? Miről beszélsz? De alábecsültem a vérengző természetét. Te hülye! Nekem nincs logisztikai koordinátorom! Bang! Ez nem egy átlagos csomag volt. Ti ketten jobban teszitek, ha visszaszerzitek, vagy ti következtek. Budda, ez ugye ratatatata. Szerencsémre Karzak annyira sietett, hogy nem zárta be a kocsiját. Nézd, hasra! Pang! Valami nem volt rendben a csomaggal, amit szereztem. Amint elég távol kerültem Karzaktól, felbontottam, és rájöttem, hogy ez többről szól, mint a kábítószercsempészet. Mire leraktam a kocsit, nem akartam más, csak egy forró fürdőt és egy üveg bort. Időre volt szükségem, hogy gondolkozzak. A rendőrség vizsgálja a dél-párizsi ipari területen történt lövöldözésről és robbanásról szóló híreket. Hello? De nem volt szerencsém. Ó, még mindig itt vagy. Még szép, élvezem az új tévéd, és vártam, hogy élvezhessem a társaságod. Ó, a tévé, köszi, hogy beállítottad. Nem probléma. Mi van nálad? Nem tudom pontosan, csak annyit tudok, hogy értékes. Azt hiszem, megint tudok segíteni. Ez egy maja rituális kő a klasszikus korból, körülbelül 200 éves. Ha többet akarsz tudni, van egy szakértő az egyetememen, akivel összehozhatlak. Az remek lenne. Addig megőriznéd a követ? Bien sûr. Ó, és jut eszembe, van nálam valami számodra. Nekem? Nem kellett volna. Ó, ez csak egy kis ajándék egy csodálatos nőnek. Nem, úgy értem, tényleg nem kellett volna. Nézd, sajnálom, nagyon fáradt vagyok, köszönet mindenért. Mielőtt elmész, André, nem hívtak, amíg távol voltam? Nem. Senki sem hívott. Folytatás a játékban. Na, ez volt a kis előzmény, köszönöm a türelmet, de így majd jobban megértitek a játékban történteket, azért volt erre szükség. Úgyhogy akkor kezdjük is a játékot, közben majd mindent elmagyarázok. Indulhat a Broken Sword, The Smoking Mirror, azaz a füstölgő tükör remaster verziója. Hajrá!
place, Professor Oubier's house. Looks pretty creepy. I'd been away from Paris and hadn't seen Nico for nearly 6 months. I wanted to celebrate our reunion, but she had other plans, an appointment with an archaeologist. Something to do with a Mayan stone she came across while researching a story. The guy who answered the door didn't look much like an archaeologist to me. I had a bad feeling about this. Na, és itt vesszük át az irányítást, igen, egy ilyen, igen, feszült helyzetben. Az irányításról egyébként nagyjából annyit kell tudni, hogy ugye minden, ha rámegyünk valamire, akkor mutatja, hogy mit lehet vele csinálni. Vagy az egér bal gombjával használjuk, a jobb gombjával pedig az a lukát, azaz megnézzük, hogy mi az, de itt mutatja is, hogy mi az, amivel lehet kezdeni valamit, fölvenni, stb. Itt láthatók a opciók, ugye, hogy mi mindent lehet alapvetően csinálni. Itt egy ilyen kis segítség van, ez is egy új feature a remastered verzióban, hogyha elakadtok itt, akkor segítséget nyújt, itt lehet megnézni ugye a naplót, és itt jelenik meg alul meg fölül a inventory. Lássuk akkor egyelőre, aztán kecmelegjünk ki ebből a szorult helyzetből. Nézzük meg a könyves szekrényt itt mellettünk. I glanced over the books, vaguely hoping to find a copy of How to Deal with Poisonous Spiders While Tied to a Chair. No such luck. But I noticed one corner of the bookcase was supported by a loose block of wood. Megjegyezte George, hogy itt a fatuskónak írja, hogy a szekrény lába az elég laza, hogy akkor rúgjuk ki. Maybe I'd been a little heavy-handed, but it was a question of survival. Of course, I was still tied to a chair in a burning house with no means of escape. Na, sikerült kinyírni a pókot, rögtön gyilkoltunk egyet. Igen, mit tudom, mi mindig le vagyunk ugye kötözve, ott meg ég a tűz. Mit tudunk csinálni? Használjuk itt ezt a fém akasztót, hát ha el tudjuk vágni vele a kötelünket. With one mighty bound, our hero was free. Now I had to deal with that fire. Sikerült. Egyébként ez is egy új dolog a remasteredben, ez az eredeti játékban nem volt, hogy így az arcunk megjelent nagyban a párbeszédeknél, meg szövegeknél, és ott láthatók az arckifejezések is, ezt is a remasteredben fejlesztették ki. Kicsit talán segíti a beszélgetéseknél az odafigyelést és az átérést, ugyanis elég sok beszélgetés van természetesen ebben a játékban is, vagy a Broken Sword-okban általában, de hát ezek fontosak ahhoz, hogy a sztorit minél jobban megkapjuk. Jó, lássuk akkor mit lehet csinálni most, hogy most már állunk.
Nyissuk ki ezt a szekrényt. Inside, I found a bottle of tequila. Ott egy üveg tequila, azt Normally, vegyük ki. I didn't drink strong spirits, but today was far from normal. Ew. Disgusting. Not only did the tequila burn like hell, I just managed to stop myself from swallowing the worm. Kukacot kiköptük, ugye a tequilában lévőt, azt vegyük fel. Short, fleshy and gross on the carpet. It was the worm from the bottle of tequila. Az előbb köpted oda. Még jó. Na, zsebre vágtuk a kukacot, arra majd szükségünk lesz. Nyissuk ki a fiókot is. In the drawer was a small decorated pot. Ja, itt van, bocsánat, itt van az inventory, az első játékban, illetve valószínűleg eredetiben, ugye itt fönt, ha följöttünk, akkor megjelentek a dolgok. Itt most már külön ikon van rá, és akkor így itt jelennek meg a nálunk lévő dolgok, ugye a kukac és ez a kis festett edény, vázaszerű megvan. Jó. Vegyük fel ezt a nyilacskát, ezt a dartot, amivel ugye meglőtték Nicót. That dart was sharper than a mosquito's business end, but this didn't deter me from getting it anyway. Jó, nézzük meg ezt a táskát is, Nico elejtett táskáját. It was a stylish little canvas number containing a lipstick, a handwritten note, and a pair of nylon panties with a large love heart emblazoned across the front. It occurred to me that Nico's tastes must have really changed while I was away. Well, they could be useful. Megnézhetjük. Miket talált benne, ugye a rúst, ezt a szöveget, a levelet, meg ezt a bugyit. Nézzük csak meg, mi van ide írva. I guess I had no business reading the note, but I figured it might give me a clue to what Nico was involved in. It was from André Labanau, the history student Nico had known at college. The letter was sentimental mush, and revealed that the exotic lingerie, as he called it, was a gift from him. It gave his telephone number. Labanau figured himself as a rival for Nico's affections, but I couldn't believe that creep was in the running. Jó, van, akkor láthatjuk, hogy a bugyit eztől az Andrétól kapta ugye abban a kis csomagban, amit a prológusban lehetett látni. Nico, hát az már az első részből is nyilvánvaló volt, esetleg aki követte az első rész végigjátszását, hogy André bár tudásával nagy segítségünkre volt a templomos lovagok utáni nyomozásban, kutatásban, viszont őt magát annyira nem csípjük, ugyanis ő is szemet vetett Nicóra, aki most már ugye a mi barátnőnk jelen esetben, de még most sem tett le róla, és ilyen butyikat vesz neki ajándékba. Szép! Jó! Most feltettük ezt a nyilacskát, jöjjünk ide a tűz mellé, itt ugye a pók dobozara nem lesz szükség, ha ki akarjuk nyitni ezt a szekrényt. The cabinet was locked. Zárva volt, vagy zárva van, úgyhogy piszkáljuk ki a nyilacskával. Ja, igen, ez kicsit ilyen nehezemre esett mindig, itt nem elég, hogyha csak egyet rákattintunk a tárgyakra, és akkor kapásban állunk lesz, hanem nyomva kell tartani. És ugye és továbbra is a nyilacskát kell vinni, nem pedig a tárgyat. Nekem ez egy kicsit ilyen nehezítés, de hozzá lehet szokni. Szóval akkor így használjuk a nyilacskát a szekrényen. As I released the lock, something blew the doors open. No csak, ez kirobbant, majd mondhatnunk. Itt láthatunk egy hengert, ha fel akarjuk venni. That cylinder was hot. I couldn't pick it up with my bare hands. Nem tudjuk, nagyon forró az a patron. Valószínűleg az is robbantotta ki az ajtót. Úgyhogy most jól jön a bugyi. Abba csavarva próbáljuk fölvenni. The panties I'd found in Nico's bag were just what I needed to wrap around the hot cylinder. Sikerült, megvan a patron. Ezt a patront rakjuk bele ebbe a szifonba itt.
És hogyha előzetesen megnézzük, akkor láthatjuk, hogy üres. Meg volt a sziszenés. The cylinder gave out a faint hiss as the valve opened. Now I had one primed up and ready to use extinguisher. És meg is van akkor a tűzoltó készülékünk. Itt kapásból már használatban van, ugye nem rakta el, úgyhogy használjuk a tűzre. A lángokra. With a well-aimed squirt of his soda fountain, our unshakable hero saved the day. Now it was time to start looking for Nico. Sikerült eloltani a tüzet, szuper, úgyhogy kinyithatjuk az ajtót. I wasn't gonna burn myself on that red-hot doorknob, and it wasn't the time for subtlety. Hát ez berúgta, vagy kirúgta. Jó, mehetünk. Lejöttünk az emeletről. Kapjuk föl ezt az újságpapírt. I'd found a piece of newspaper folded in two. It referred to a forthcoming eclipse of the sun. Unfortunately, it wouldn't be visible from Europe. The best place to view the eclipse would be Mexico. Nézzük meg akkor ezt az újságot egy kicsit jobban. It was the newspaper clipping referring to the imminent eclipse. Wrapped inside it was another small piece of paper. It was a bank statement for Oubier's account from an automatic telling machine. The last 5 withdrawals were for large amounts, and all made in Marseille. Na, találtunk egy kis bankkivonatot, egy számlakivonatot, és láthatjuk, hogy Oubier professzor, akivel elvileg itt ugye találkoznunk kellett volna, az archeológussal nagy összegeket kapott valahonnan, többet is. Egy nyom. Jó, használjuk a telefont, ugyanis ugye van egy telefonszámunk, hát ha André tud segíteni nekünk, hogy mi lehet Nicóval. Much as I disliked him, Labano might be my only hope of finding Nico. Hi, Andre? Who is this? It's George Stobbart, Nico's boyfriend. Don't you mean ex-boyfriend? Look, I didn't call you just to pick a fight. I need to talk to you about Nico. Can't you accept she's just not interested in you? Listen, Andre, we need to talk. Nico's life depends on it. Okay. You remember the cafe at Montfaucon? Sure. Andre? You'd better show, you creep. I felt an irrational urge to wipe my ear. Robino az S-fej. Így van. Rendben. Ki kell mennünk valamelyik ajtón. No, de ahhoz kelleni fog egy kulcs. Mert hogyha megnézzük, akkor zárva lesznek. The door was locked. I didn't fancy my chances of kicking this door down. Bizony. Nézzünk bele ebbe a kis edényünkbe. The pot contained a key. Meg is van a kulcs, használhatjuk. I unlocked the door. I wasn't looking forward to meeting Labano again, but he was my only link with Nico. El is jöttünk Montfauconra, itt ebben a kávézóban There was veszünk no meg sign of Labano when I got to the cafe. I decided to order a coffee and wait for him. találkozott Andréval, ismerős helyszín az első részből. Nos, amíg itt várunk Andréra, addig beszélgethetünk a férfival. Beszélhetünk a pincérrel is. Oh, garçon. He ignored me. I'm sure it was deliberate. Jó, hát akkor addig dumáljunk a férfihez. Pardon me,
But don't I know you? Huh? You were here the day I found the catacombs. I was? Ah, yes. I remember you. Yeah. Are you still in the police force? No, not anymore. I'm a man of leisure. And what brings you back to Paris? My girlfriend. What it is to be young and in love. Will you share a bottle of wine with me? Hey, listen, I'd love to, but I need to keep a clear head. So my company isn't good enough for you. Hát lehet mindenféléről beszélni vele. Ez azért fontos tud lenni ugye a játék során. Bizonyos dolgokat például csak akkor tudunk elvégezni, hogyha egy konkrét dologról valakivel beszélgettünk, tehát érdemes mindenkivel mindent megbeszélni. Ennyit akartam mondani. Jó, hát jelen esetben egyébként pont ez a volt csendőr, akit az első részben már megismertünk. Talán annyira nem fontos, de hát amíg várunk Andréra, addig lehet róla beszélni. Have you ever heard of a Professor Oubier? No, monsieur. I don't recall the name. Well, apparently he's an expert on Mayan art and history. A little out of my field of experience, monsieur. If he'd been a serial killer or a sodomite, I might have been able to help. Próbálj meg újra a pincért is. Hey, you. What? I'd like a cup of coffee if you don't mind. When I finish serving this gentleman. Továbbra sem túl kedves. What do you make of this dart? I remember a case where the victim was killed with just such a device. The poison acted in seconds, causing his body to swell up like an inflatable life raft. Na most a pincér jött. Nem is kértünk. Un café. Thanks. Illetve kértünk, de most már vele is lehet beszélgetni. Do you know a guy called André Lobineau? Oui, I know him. What of it? Well, I'm supposed to meet him here. Did I miss him? No, I have not seen him today. Have you heard of Professor Oubier? Oui, he married that actress, the little dachshund. They used to come here, the nutty professor and the movie star. If Oubier's wife was a movie star, how come I never heard of her? She was big in France. The world doesn't stop at Hollywood. Her stage name was Carol Climax. She died in suspicious circumstances. How did Oubier's wife die? I heard he shot her. And got away with it? He had a good lawyer and a watertight alibi. Why would an eminent public figure like Oubier risk everything for murder? He wouldn't be the first, would he? Besides, people like him always get off. Do you know that man over there? I should think so. He's a regular customer. Look at this. A poison dart. Ah oui, sure. Mindenkinek megmutatja. Knocked my girlfriend out cold in a matter of seconds. Romantic. Sounds like a real close relationship you have going. That's all. Thank you. Na, megjött André. Well, this is a surprise, Georgie. I wouldn't normally call you, but Nico's in trouble, Andre. Deep trouble. You have to help me find her. What? What have you dragged her into this time? It was you that recommended Professor Oubier as an expert on Mayan art. Now his butler has kidnapped her, and he tried to kill me. Every time she gets involved with you, there is trouble. Walking out on her was the best thing you could do. My father was dying, damn it. I had no choice. Well, she soon recovered once she went back to her old friends. Drop it, Andre. Right now, Nico's in danger, and we have to work together. So, how can I help? Nico needed to speak to Oubier about a stone. Oh, you mean this stone? So that's what all the trouble's about. Precisely. Nicole told me to guard it with my life.
Well, it's worth more than that, surely. Oh, very funny. What's funny is that your life really is on the line. What are you talking about? The stone is a Mayan artifact, dummy, and the guy who kidnapped Nico is from Central America. It was the stone they were after. Oh my god, you mean I could be in danger too? Na, beszéljünk akkor mindenről. What do you suppose the carving on the stone means? I don't know. I haven't shown it to anyone. Why don't you just give it to me? I don't want your death on my conscience, George. Where did Nico get the stone? I'm not sure I should tell you. Oh, you should. It was something to do with smuggling. Why didn't Nico take the stone to Oubier? I don't know. Perhaps she suspected something like this would happen. If she's been hurt, Andre, I'll break every bone in your body. No, that's typical of you. Do you think I don't care what happens to Nicole? It occurred to me that slugs don't have bones to break, but I kept that thought to myself. Tell me about your friend Oubier. He's more of a professional acquaintance than a friend. I see. So you don't really know him at all? No, I don't. Does Oubier employ a guy from Central America? Maybe. I don't know. What do you think this is, Andre? I don't know. I'll give you a clue. It's got more backbone than you. You think you're amusing, don't you? What can you tell me about this pot? South or Central American, I'd say. I have a friend who'd be able to tell you more. Where can I find this guy? He owns a gallery on the left bank. The Gliese Gallery. Take a look at this, Andre. It's a bank statement? Yeah. Professor Oubier's account. 5 large cash withdrawals in the space of 3 days. All from an automatic teller in Marseille. Suspicious, isn't it? You're even more crazy than you were before. See you later. Goodbye, Georgie. Eközben több 100 kilométerrel arrébb. I've had enough of your games, Collard. Tell me what you've done with my stone. I thought your business was simply smuggling cocaine, Karzak. Why are you so interested in that stone? Either you tell me what I want to know, or Pablo here will make you talk. Okay. Well, I figured someone at the university would be able to help. So I had a word with one of my girlfriends, and she told me her boyfriend was a lecturer. I sent the stone to the Department of Ethnology. You know, I figured it was South American, so... You're not buying this, are you? That's enough! I don't have time to listen to your mindless prattle. We'll leave you to think it over. Come the morning, you'll be ready to talk. Na, láthattuk ezt a kis közjátékot Nicollal. Rendben. Beszéljünk még a fickóhoz. Itt van az érkezési flaskája, amit mutatja a jár, hogy föl lehet venni, de hát természetesen nem hagyja. És beszéljünk róla. Why did you leave the police? I was forced to retire. The golden handshake. Only in my case, it was more copper than gold. How come? I was made a scapegoat to cover up the department's inefficiencies. Do you miss being a gendarme? Yes, of course I do. When I wore that uniform, I commanded the respect. Not anymore. A kezébe temette az arcát, úgyhogy most fölvehetjük. A pincért nem érdekli. I grabbed the flask and was struck by a powerful smell of absinthe, a highly potent and illegal alcoholic drink. Abszint van az üvegben. Jó, sikerült akkor elcsakliznunk. De neki nem tűnik fel annyira, vagy hát nem foglalkozik vele minden esetre. Elmehetünk akkor innen. Now I had another lead. I could either go back to Oubier's house or visit the Gliese Gallery. Mi pedig menjünk a Gliese galériába.
The Glee's gallery had style and class, but very few customers. Lássuk, mi van itt. Beszéljünk a tulajdonossal, Gleeszel. Na. Are you Mr. Glees, the owner? Yes, sir. May I help you? You're English? These days one prefers to think of oneself as European. Sure. Whatever you say. And how precisely may one assist you, sir? What I really wanted to ask you about was a black stone. A black stone? Yeah, it's a Mayan artifact, about as big as my hand. No, sir, one doesn't get much call for black stones. If it's Mayan artifacts you're interested in, I have some rather exquisite pots. Yeah, I noticed. I've already got one of those. Mutassuk is meg akkor ezt az edényt. I'd like your opinion on this pot. Interesting. Would sir be interested in selling the article? That depends. How much would you give me for it? 300? Possible 325? I'll think about it. Who's that guy over there? That's Mr. Lane, sir, the critic. I'm hoping he'll give the gallery a favourable write-up. One has to be so patient with these critics. Lure them in with the correct bait, watch for a bite, then play them like a fish. Well, he's certainly drinking like one. Have you heard of Professor Oubier? Of course. His name is synonymous with Mayan art. A number of these artifacts were supplied by Oubier himself. Do you believe the story that Oubier murdered his wife? If it was true, who can blame him? She was an opportunist tramp. Well, that's what I heard. Have you seen any of Oubier's wife's films? Only one. Believe me, I was appalled, shocked, disgusted, and repulsed. Well, you sure got your money's worth. Last time I went to the movies, I wasn't even titillated. I suppose you have an import license for these relics? Of course. But that's not my problem, sir. The professor arranges all the shipping. We simply collect the items from the docks. Could you tell me which docks Professor Oubier uses to import the artifacts? Good God, no. I can't possibly reveal my commercial secrets. Erre kéne rájönnünk, melyik kikötő behozzák a antik tárgyakat. Do you get many Central American Indians in here? No, sir. This is Paris. Central America is several thousand kilometers southwest of here, straight across the Atlantic Ocean and turn left. You can't miss it. Well, as it happens, I saw some Central American Indians this very morning. Tourists, sir. Paris is full of them at this time of year. I found this news story referring to a total eclipse of the sun. Really, sir? Well, fascinating. There was nothing else I wanted to ask the man. Jó, most beszéljünk a kritikussal, Lane-nel. You're Lane, the critic, aren't you? Correct. Can't you see I'm busy? Busy? Doing what? Appreciating the art. Or depreciating it. I have a reputation to uphold. I could tell this guy was going to be hard work. Have you heard of Professor Oubier? Yes, of course. I was at his house earlier. If you're going to drop names, you could at least name one worth dropping. I thought Oubier was a well-respected man. Why, his last book was nothing but pseudo-intellectual claptrap. The demented ramblings of a drug-dependent has-been. What's that you're drinking? I'm not sure, but I have a suspicion it might be urine. Glees can't expect a favorable criticism of his gallery when he serves this muck. És akkor jöhet az edény. Would you give me your opinion on this pot, sir? Yes. Very rapuche. Rapuche? Hideous. What the hell do you think you're doing? You smashed my pot. Certainly, it was not only worthless, it was ugly and offensive. To you, maybe. Believe me, I was doing you a favor. I wasn't going to waste any more breath talking to that pompous blimp. Maybe I could turn the situation to my advantage, and at the same time, get my revenge.
Itt George ad egy kis segítséget, hogy valamit a kritikussal kéne kezdenünk, hogy bosszút állhassunk, és hogy mi is jól járjunk. Ugye iszogatja ezt a valami löttyöt. Egy kicsit spékeljük meg az abszinttal. I splashed a little absinthe into the glass and hoped he wouldn't notice the change of color. Did you put something in my drink? Yeah, I did. What do you think? Well, it's certainly an improvement over Gleese's wine. In fact, I could grow to like it. Hát akkor kapsz még egy kicsit. Allow me. Puff. Ez kidőlt. Beszélünk Gleesehez. Were those pots very valuable? The pots are insured, but not the shelving. You've no idea how much that cost me. Jöjjünk ide hátra. Most ugyanis nem figyel ide. Próbáljuk meg kinyitni ezeket a ládákat. There was nothing in the case but styrofoam packing, but pasted on the side was the remains of a label. Vegyük fel a címkét. Underneath the logo of a flying bird were the words Condor Transglobal Mars. The rest of the label was missing. It was beginning to make sense. Oubier had organized Nico's abduction. Oubier withdrew money from Marseille. Oubier was connected with Transglobal, who shipped their goods from a warehouse in Marseille. That's how the torn Transglobal label had once read. Marseille, not Mars. It wasn't much of a lead, but it was all I had. I set off immediately to catch the evening train. It was almost dawn when I arrived in Marseille. I traced Condor Transglobal to a desolate dockside. Na! Sikerült akkor kitalálnunk, hogy hol van az a kikötő, ahova Oubier szállítatja a régiségeket. És hát igen, azért is fontos, például ha nem néztük volna meg, ugye hogy ebben az újságban azt a banki kivonatot, akkor George nem tudja összerakni a képet, amikor megtalálja ezt a címkét, a Marshall. Anélkül nem tudnánk idejönni. Szóval tényleg ilyen mindennek van jelentősége, és hogyha csak később találjuk meg a banki kivonatot itt az újságpapírban, akkor jön rá, hogy a ház, a Mars, az Marseille, stb. No, közben leszállt az est, és itt egy izgalmas jelenetsor következik. Az első ilyen nagyobb akciók talán, meglátjuk a következő részben, ugyanis köszönöm szépen a figyelmet, remélem tetszett a Broken Sword első része, izgalmas epizód következik, úgyhogy várok mindenkit vissza sok szeretettel, lesz még rejtély talán bőven a következő videóig, sziasztok!